Sziasztok! Tibi vagyok, a Béta Motorsport Egyesület egyik versenyző és a leendő nagytartsai enduro verseny egyik szervezője, és pár hasznos információt szeretnék veletek megosztani, mivel hogy már nagyon itt van a verseny, és mi is nagyon készülünk, úgyhogy köszönjük szépen az MX Girls-nek, hogy lehetőséget adott, hogy ezt a videót leforgathassuk itt. Egy pár fontos információ. A jelentkezési határidő csütörtök éjfél. Tudjátok, a jól megszokott chronomoto.hu/mams oldalon tudtok jelentkezni. Nagyon sok versenyzőt, vagy nemrég néztem a jelentkezéseket is, tök sok versenyzőtársam, akik amúgy mindig járnak versenyre, még nem jelentkeztek, úgyhogy ne felejtsetek el jelentkezni, mert csütörtök éjfél a jelentkezési határidő, és még mindig vannak kiadóhelyek a nagy endúrós kategóriára. Tök sok adventure crowdos haverom megígérte, hogy majd akkor küldi a jelentkezését, de még nem küldte, úgyhogy várom őket, mert hogy tök jó pályát raktunk össze nekik. Na de, jelentkezésre a határidőről beszéltem. A következő, ami nagyon fontos dolog, és kérem erre nagyon figyeljetek oda, hogy a versenynek a flyerébe, a poszterét, amit a betamse.hu-n is megtalálhattuk, ugye a nagytartsai verseny alatt, aki az országos bajnokságon megy, az országos bajnokságnak megfelelő plakáton, amúgy minden információ rajta van, és aki a meghívásos versenyen, tehát a hobbi kategóriába indul, ugyanúgy nekik is minden információ rajta van, de azért megosztom veletek. Hobbi kategóriára nagyon sokat beszéltünk, de a hobbi kategóriához érkeznek a legtöbb kérdések. Rettentően fontos azoknak, akiknek még nincs meg a sportorvosi, akkor sportorvosi köteles a verseny, és ezt előzetes jelentkezéssel kell ellátni, a www.betamse.hu/sportorvoson lehet jelentkezni, sőt kell is, és itt van a nagyon-nagyon-nagyon felkiáltójeles információ, mindenkinek szól, aki jelentkezett erre a sportorvosira, vagy tök mindegy, hogy hobbiba indul, vagy OB-ba indul, vagy éppen motocrossos, és a licenszét jön meghosszabbítani, csak is pénteken, és csak is 16-tól 17 óráig van erre lehetőség előzetes jelentkezéshez kötött, és a doktornő 16-tól 17 óráig van ott pénteken. Pont. Ez rettentő fontos információ. Erről majd csinálunk egy írásos posztot is. A következő, ami fontos információ, hogy a nevezés 16 órától lesz. Sokan megszoktátok már a nagytartsai Grundon lévő konténert, ahol korábban mindig a versenyiroda működött. A versenyiroda ismét ott fog majd működni, de a nevezés a HEMU-ban, az úgynevezett nagytartsai művházban, ezt majd a flyeren is megtaláljátok. Ott kell majd nevezni. Arra kérlek titeket, hogy ezt depón belül gyalogosan tegyétek, vagy esetleg depón belül földúton motorral tegyétek, mert nem igazán van kialakítva nagy parkolóhely ott a HEMU előtt, és hogyha 5-10 megálltok ott futóval, akkor ne okozzunk már forgalmi katasztrófát. Én azt gondolnám, hogy amikor megérkeztek, foglaljátok el a depóhelyeteket. Itt a hobbistáknak mondanám, hogy a hobbi kategória, tehát a meghívásos versenyben résztvevőknek lesz egy külön depó kialakítva, mert hogy ők ugye korábban érkeznek és korábban is távoznak. Amikor én azt gondolom, hogy gyalogosan közelítsétek meg majd a nevezést, és mint ahogy mondtam, kezdjétek a sportorvosival, tehát csekkoljatok be, és a sportorvosnál kezdjetek. Amint letudjátok a sportorvost, menjetek át a nevezésbe, és a nevezés is ugyanazon a helyszínen lesz, és a nevezés után, már korábban, a korábbi videókban meséltem arra, hogy már a felkészített motort szőnyegestől, szőnyeg nagyon fontos, gépátvételre tudjátok vinni, és berakjátok a gépet, berakjátok a motort a parfermébe. Ezt is tök sokszor hangsúlyoztuk, hogy a hobbi kategóriában, tehát a meghívásos versenyben résztvevőknek kötelező versenyző eligazítás lesz. Ennek a pontos időpontját a BTMS Facebook oldalon megtaláljátok. Amint ugye beraktátok a motort a parfermébe, és megvan a versenyző eligazítás előtt már meg fogjátok találni a másnapi startidőket, és ugye, mint tudjátok, a startidőtökhöz képest 5 perccel korábban kell majd a parfermébe mennetek, ahonnan betoljátok a rajtba a motort, és majd azt a megfelelő nyomot, ami a narancssárga lesz, fogjátok követni az etap úton, és ugye így fogjátok megtenni majd a 3 köröteket. Etapidőt egyelőre még nem tudom, nem akarom elárulni nektek. Vannak olyan versenyzők, akik az országos bajnokságban szerepelnek, és látom a nevezési listán a nevüket, hogy pirosan hozza, hogy még nincs érvényes sportorvosiuk. 2 opciótok van, vagy még jelentkeztek a sportorvosi vizsgálatra, és nagytartsán ott a versenyet letudjátok, és van érvényes sportorvositok, vagy ha már megcsináltátok, nagyon kérek mindenkit, hogy a meglévő sportorvosi igazolványt, vagy az újított sportorvosi igazolást, azt kérem hozzátok magatokkal. Számotokra is a nevezés 16 óra
órakor nyit a Hemóban, és számotokra is inkább azt ajánlom, amit az OB verseny résztvevőjének, hogy kérlek, a grundon kezdjetek, a jól megszokott grundon, rakjátok, vagy találjátok meg a megfelelő depóhelyet, és inkább hátulról gyalogosan, ami a régi etap útvonal, majd hátulról, de amúgy ki lesz táblázva, közelítsétek meg a Hemót, hogy ne okozzunk forgalmi katasztrófát, és ott ugye, amikor beálltok a nevezésben, nevezés után meg mehet a Parfermé. Még milyen fontos információt kell elmondanom? Ja, igen. Közben puskázok, van, nagyon sok információ van a fejemben. Nagyon fontos, mindenki számára fontos, és leginkább az OB kategória számára, hogy a jól megszokottól eltérően gépátvétel csak a pénteki nap lehetséges. Tehát aki szombaton érkezik, őt már nem fogjuk tudni fogadni. Tehát a versenyiroda pénteken délután 4 órakor nyit, kb. 9-ig van nyitva, és a Parfermé is ugyanígy 4 órakor nyit, és kb. 9-ig van nyitva pénteken, és ebbe az időtartama kérlek, hogy hozzátok a motorokat, és a versenyző eligazítás 11 órakor lesz szombaton, és majd ott el fogjuk mondani, hogy az első, másodis, illetve a harmadosztály milyen nyomokat kell, hogy kövessen, és elmondjuk majd a körszámokat, illetve az etapidőket is megfelelő időben, mivel hogy ugye mind neveztek, tehát szombat reggelre már lesznek etapidőitek is, és ki lesz függesztve a hirdetőtábra, illetve ki fogjuk rakni a BTMS-ebb Facebook oldalára is, és megpróbáljuk a Mams Enduro-ról is megosztani, hogy mindannyian tisztában legyetek vele. Arra kérlek titeket, hogy próbáljátok a szemetelésre figyelni, úgyhogy mindenki gyűjtse a szemetét zsákba, és az nagyon-nagyon nagy segítség lenne a rendezők számára, hogyha majd vége a versenynek, akkor lesz ott egy jó nagy konténer, és fogjátok meg a szemeteteket, és rakjátok el. Ez a nemzetközi versenyeken már mind-mind működik, mindenki eltakarít maga után, ez nagy segítség a szervezőknek. Amúgy nagyon várunk titeket, én tegnap már begyalogoltam az enduro tesztet, nagyon jó, a cross teszt az makarózódik, ma ugye szerda van, és már ha akarjátok, már csütörtökön is mind a két tesztet le tudjátok gyalogosan járni, úgyhogy egy nagyon jó teszt, és nagyon jó etap előtt elénézünk, az idő kiváló, sőt, mondhatnám az idő Miami. Most a sok esőzés után most nagyon jó szárad, és igazából pont annyira saras, amennyinek lennie kell. Úgyhogy én kívánok nektek nagyon-nagyon jó versenyzést a Béta MS-e, és illetve a Mams oldaláról is. És bármi kérdésetek van, tegyétek fel nyugodtan, mert azért vagyunk, hogy segítsünk nektek, és azért vagyunk mi, értetek, hogy ti jót motorozzatok. Sziasztok! Na, leesek. Nem esek. Ha.